Oha, preview show in 5 perc, és én itt vagyok, én az este házigazdája, Alexa Bindur. Üdvözlök mindenkit, én vagyok a házigazdás ember, van rajtam ing és nyakkendő. Ez mutatja, hogy gamer dolgokat fogunk egyébként ma nézni. Komoly mi? Mert most már a gamer dolgok az ilyen kiöltözősök. Nekem már az is sok volt régen, amikor ment az LCS, tudjátok, a League of Legends Championship Series, és ott is már nyomták ezt, hogy ott a shoutcasterök azok valamilyen öltönyben meg nyakkendőben voltak, miközben gyerekek, nem tudom, vagy nem gyerekek, tinédzserek videójátékoznak foci mezben, szóval igen. Így van, kiöltöztem a rendezvényre, Dexter Gamer. Üdv mindenkinek, ja, még egyszer, na bocs, üdv mindenkinek. Sajnálom, hogy nem működnek az emótok, amikor beraktam, akkor még működtek, de ezeket meg kell csinálni jobban, mert amúgy meg kurva kicsik. Gyakorolni kell. Pedig amúgy nem lettek rosszak kinézetre, higgyétek el, de nem az igazi, nem az igazi. Valamilyen, igen, ja. Ez egy YouTube-os volt, amit ide most én beraktam. Egy YouTube-os emót. Muta meg milyen lenne. Másik számítógépemen van, bazd meg. Az a baj. Most nem tudom megmutatni. Pedig olyan királyos. Hogy várjál? Úgy megtudom, csak akkor nem lesz olyan szép. Tehát amúgy szerintem tök vicces egyébként. Meg tudom egyféle módon mutatni. Mert érdekes módon, hogyha megnyitom, ha megnyitom az emótot, akkor az jó. Figyelj, várjál, megmutatom gyorsan. Kikeresem mind a kettőt neked. Szóval, képmegnyitása új lapon, képmegnyitása új lapon. Írni, mind a kettőt megnyitottam új lapon. Ezeket most megnézzük így együtt. Szerintem annyira jó lett. Mutassam meg nektek. Ó, nézzétek. Ezt én csináltam egyedül. A Sprite-ba, bazd meg. Nézzétek meg. Ilyen lenne egyébként, hogy jön Bandicsán és belesír abba a pohárba, és ez lenne a sírós emoji. Nézzétek már meg, amúgy milyen ügyes vagyok. Csak úgy látom, hogy ilyen hogy ilyen 32x32 pixelbe nem szabad ennyi detailt adni rá igazából. És a másik meg így néz ki. Ez meg egy puszit ad, nézd. Bandicsán puszit ad nektek. Szerintem túl sok, hogy mondjam, mi az? Nem detail, hogy kell mondani magyarul? Részlet, túl részleteset csináltam meg 32x32-nek. Emiatt így kurvára nem is látszik semmi belőle a chaten. Sajnos, nem a legjobb. Szóval mondom, ezt én csináltam. Hogy puszit ad. Animáltam én. Soha életemben nem csináltam ilyet. És ez olyan demotiváló, hogy nem működik, bazd meg. Olyan szomorú vagyok. Pedig viszonylag sok időt basztam el vele. Mindjárt ki is veszem innen. De miért nem jó? Pedig ott van, hogy gifet meg lehet adni. Valami nincs rendben. Akkor nem csinál gifet, jó. Gifet nem fogok, ameddig rá nem jövök. Pedig itt van, supported formats, gif, png, jpeg. Minimum size, ez az is rendben van, minden rendben van. És itt eszméletlen vicces módon, még ezt itt megmutatom nektek, itt a preview-ban működik, ezt figyeld. Ott van, ott működik, ott mozog, mind a kettő. Ott mozognak. Ott mozognak. Bro, akkor miért nem működik a chaten? Halló? Érted? Én nem is értem. Na mindegy. Az a lényeg, hogy ragadjon a bélyeg. Na üdv emberek, remélhetőleg a mali stream, a mai stream az jobban fog sikerülni, mint a tegnapi, mivel a tegnapit egyszerűen nem akarta ez a YouTube. Viszont így, hogyha ma én streamelek, valószínűleg akkor a holnapi nap ki fog maradni. Hát, nagyon kíváncsi vagyok, elvileg 2 perc múlva, már itt át is váltok erre, elvileg, vagy van egy ilyen nézősöm. Ez a játék a nézős, várjál. Igen ez. Jön, van egy ilyen vidi.
Ha itt fentebb vagyok egy picivel, akkor ez biztos sokkal jobb. De itt nincsen chat. Whatever. Ezt itt ki is x-elhetjük, és elmegyünk a játékra, és akkor itt a ti chatetek is látszódik. Szerintem ez így lesz a tuti. Már el tudunk egy ilyet is csinálni. Igen. Nem, ez így nem jó. Így kell csinálni. Így. És még ezt meg tudom csinálni, még szebb legyen. F11. Na ez. Na ez így a tuti. Mit szóltok hozzá? Szerintem ez így mindentől jobb. Igaz? Resident Evil 9, a Requiem, jól néz ki nagyon. Láttam belőle vagy 2 képet, az ma lesz elvileg gameplay demo. Itt vagy gameplay bemutató itt a Gamescom-on, szóval én kíváncsian várom, hogy mik lesznek itt benne, még pluszban. Remélem lesznek amúgy valami érdekesebb nagy bejelentések is egyébként, de hát nem tudom, hogy én minek örülnék tulajdonképpen. Szerintem egy új Five Nights at Freddy's játéknak nagyon örülnék. Nem amúgy. Elvileg lehet majd benne autót is vezetni. A új Resident Evil-be. Ninja Gaiden 4-nek az új trailere már leakelve lett. Hát az jól hangzik. Most ez a YouTube, ez valahogy nem akar működni. Amúgy igazából úgy semmi, ahogy észreveszem. Mert most még itt a chatbox sem akar működni valamiért. Most így csinálok egy ilyet, meg egy ilyet. Hoppá! Ho! 18 pluszos disclaimer. Már itt megy a dolog. Igazából én azt tanultam el a VR-tól. Hello and welcome to the Gamescom Opening Night Live 2025. Jó, szóval én azt tanultam el a VR-tól, amikor ők néztek ilyen eventet, hogy az ilyen nagyon népszerű és abszolút nem meglepő játékokra kell itt tulajdonképpen örjöngeni, mint például a Pókember. Na, ez mi PUBG? Nem mondd már. PUBG. Egy új PUBG játék. You know I've only got one brain cell, right? And it's working overtime on this baby. PUBG 4D. Atari? I didn't even know they were still around. The first game I ever played on my PlayStation 29 years ago was Bubsy 3D. Yo. If you told me back then that one day I would be introducing Bubsy 4D to the world, I'd say, yeah, that sounds about right. Now let's keep this pre-show poppin'. Here's another brand new game announcement. Ez nagyon hippen cool a csávó, mert heterokrómiás a szeme neki most. Na ez micsoda? The Cyclones Now. Repülnek ők, de durvás. Láttátok, hogy repül? Belecsapódás. Survivors to the Stars. Ez mi lehet? Én nem tudom mi. Értem, hogy nem ez és ez fog fél óráig menni. Azt hogy... A végés azt is eltanulhatom. Sőt, amúgy meg itt tanultam is, mert aki csúnyát ír, azt meg általában kiszoktam én is bannolni, képzeljétek el. De csak amiatt, hogy egy kis lelki világom ne sérüljön annyira. Jó így a hang, emberek? Jó lesz így? Ezzel a játékkal de kurvára nem fog játszani, alig várom. Fú, bazd meg, ha valami engem nem érdekel, azt szerintem az ilyen űrös stratégiai játékok. Battlestar Galactica, na ez az, amit nem fog még wishlistelni sem. Erre nem akarok pazarolni izéket, megákat. Which will basically be me teeing up wall-to-wall trailers in the time before the main event. We do have an interview coming up with the project lead of Double Fine's Keeper. For now, here's a trailer for a LucasArts classic remastered by Night Dive Studios. És az micsoda? Csak nem a Jedi Academy-t végre remasterölik. Hát nem. Úristen, de várom ezt. Látjátok, milyen jó az a játék? Keep them feet. Ez mi Lucky Luke amúgy? És ebben a játékban az a lényeg, hogy ne találd el az éket, a ellenfeleket.
It's gonna take more than bullets to get what you want, mister. Esküszöm, az a lényeg, hogy ne találd el az ellenfeleket, nézd meg. Always a lawman. Valami ízének ilyen game journalistek odaadták a preview-t. Már is befizetek rá, bazd You meg. thought maybe I was exaggerating a little bit when I said this pre-show is filled with exciting and really good trailers because it's my job? Normally you'd be right. However, sometimes a trailer is actually just unmistakably exciting and really good. Like this one. A izéből lesz olyan gameplay reveal, amúgy a Naughty Dognak az új játéka, az a Heretic Project, vagy mi a tököm? ADHD a játék. Gen Z the game. Ó, Istenem. Mondom, ez a Gen Z the game. Anime kóztal, arctal összeállnak a buszok. Jézusom, ettől japánabb lehet. Mit csinál a játék, bazd meg? Amúgy ezt hiszem, amit... In this year's Xbox showcase, Double Fine announced their first new game since Psychonauts 2. It's called Keeper. And joining us tonight in a recently pre-recorded interview is the game's project lead, Lee Petty. Hi everyone, thanks for having me. No. I'm so excited to have you here. Psychonauts, So you showed a ez egy first nagyon look at érdekes gameplay játék. of Keeper. The game itself is about the lighthouse, but also the bird as well, right? This Wow. duo. And I'm curious about whether that was conceptualized first as like imagery, like Még ez a kiadó, a Psychonautsnak is amúgy nagyon érdekes a gameplay loopja egyébként, meg a világ is, amit Say itt mechanics felépítenek, and szóval art and biztos story. A lot of the game is érdekes lesz az about, is. this lighthouse Ilyen waking kurva up after weird. eons of Nem lying ilyen, dormant nem ilyen and learning to a walk. messze And the bird audience-nek is csinálják a part of that, right? játékokat. So the bird and the lighthouse are perfect companions because they're different. At the same time, ezek a the bird is scriptelt wary of interjúk dark is amúgy. spaces, and there's a malevolent presence around the island that the lighthouse can keep at bay. So together, those two set out on this tale, and their abilities complement each other, but also the bird becomes, I think, kind of the emotional heart of the game. you have an extensive background as an art director, right? I think that's apparent when anybody just looks at Keeper for the first time. So I'm curious about your inspirations. You know, there's so many inspirations for Keeper, and one of the ones that really stuck out was the Dark Crystal. I saw it as a kid, Dark and it was really Crystal. inspiring to me because it felt like such a different take Na, ez a on pont a fantasy izé, world that I hadn't seen before. Jim and it was Henson Creature beautiful, Shop az but a also a Dark bit Crystalnak tragic. It was csinálta scary at amúgy times, a but also really puppetjait még playful and annó, fun. Do the 80-as bird and the években. lighthouse have names? Yeah, well, at least the bird does, and we call the bird Twig internally because she has Paródia a játékban beak jelent, that is amúgy made igen, of tényleg olyan a driftwood. vibe. But for De csak now, a the lighthouse is scripteltsége simply the miatt nem. lighthouse. It's just simply the lighthouse, yeah. Tudom, hogy ez nem a fő show. Lee, thank you so much for joining us Pre-show. here in the Tudom, ez a pre-show. When pre-cam, will people nem? be able to play Keeper? On October 17th this year, which is coming up really soon, and we can't wait for people to get in there and experience our strange, beautiful world for Nem mondod, themselves. Donka. Thanks so much for Jézusom. joining us. Thank you. Well, that was a great interview. And if you thought this pre-show couldn't get any more masculine, buddy, watch this. Ú, At last, Castle Grayskull is mine. várjál, ez Not so micsoda? fast, Skeletor. Nem jut eszembe ennek mi a neve hirtelen. He-Man and the Masters of the He-Man, Universe, Dragon az. Pearl Destruction coming soon to all platforms. Yes, it's Damn. He-Man and the Masters of the Universe, Dragon Pearl of Destruction. Intense beat-em-up action that puts the power in your hands. Grab a friend and fight for Eternia with 4 playable heroes. Classic arcade controls. It's powered-up pixel perfection for your gaming console or personal computer. Nagyon jó. He-Man and the Masters of the Universe, Dragon Pearl of Destruction. Ez Coming sokan soon fogják játszani ezt a from Limited játékot. Run Games. Nagyon jó. Thanks for ez. joining us here at the Opening Night Live pre-show. We're only about halfway through. It's a sufficiently chunked up show. And just to prove my point, here's a new trailer for Absolum. Abszalon. Most már néznem kell az art direction-t is, meg az art style-t, mert hogy én is már visual artist vagyok, mert már csináltam pár pixel artot.
Jó, akkor ez egy... Jó az animáció, és ilyen... Mire emlékeztet ez? Béka. A békákra emlékeztet engem. Aha, lehet ilyen békával varázsolni. Mi a picsa ez a játék? Október 9-e már jön, és October az 9th, tudjuk that's a mi ez. release date reveal. And I think Frog Mage revealed too. That was cool. Now, if you'd like to take a break at this moment, maybe grab a water and some snacks, I really can't recommend it. Here's a brand new look at Long Gone. Long Gone. Ó, megette. Nem jó. Na, várj, ez pixel art. Akkor most már nézem. Pixel art. Haló. What did they do? Weld these things on? De király. Na igen, én is ilyen pixel artist vagyok, csak mondom. Aha. Igen. És ráadásul ez 32x32-es, ahogy látom, vagy valami hasonló. Vagy ilyen kevés pixeles, low density cuccos. Mi? Wow, amúgy. Ó, és itt többféle izé van. Ja, nagyon mixelve van. Tehát, jaj, aha, hogy amúgy a karakter az ilyen pixel art grafik, de amúgy ilyen PS1-es, és amúgy ez tök érdekes ez az art style egyébként. De ilyen zombis játék ez? Nem igazán jöttem rá egyenlőre, mit kell becsinálni. Ja, igen, 2,5D a rég elmenve durva cím. És a rég elmenve meg ilyen photoshoppal van berakva. Bezárta. Ez ilyen góri játék. Sometimes, frankly, I'm impressed by the amount of nice worldwide reveals they book for this show. Here's another one. Nagyon fura ez a pre-show. Ghost Runner. Ezzel nem játszottam soha. Van 2 Ghost Runner is egyébként, és mindig ki akartam próbálni, de úgy látom, hogy itt valami mást próbálnak ki. Ez ilyen izé, ilyen 1000, nem tudom. Ja, aha. Polgárháborús Amerika, polgárháborús idő. Víbe. Aha. Jól levágják őket most. Lelövés. Na mondjuk azzal, hogyha ilyen pontosan tud lőni azzal a muskétával, azzal a előtöltős fegyverrel, akkor hát megeszem a nyakkendőmet. Ez egy Souls-like játék, várjál. Megitta az Estus Flaskot. Ja, és most ilyen Resident Evil-ből megy át, szuper. Oh-oh. De most nem néz ez rosszul, haló. Csak kurvára nem lehet rájönni, milyen játék ez. FPS játék. Aha. Perry, hoppá. Jó az arctáj nagyon, de jó ég. Bazd meg, mi a picsa? Itt ilyen ilyen Bioshock feeling, nem úgy. Gondolom akkor ez lehet, hogy az egyik kezedben van fegyver, vagy varázsolsz, és boss fight is van. Mi a picsa ez a játék? De kurva érdekes. Na már itt a pre-showban már láttunk valami izgalmasat. Ez nagyon jól néz ki tényleg. Valor Mortis, és még a neve is milyen menő. So it's my sworn duty as pre-show host to make people excited about Gamescom opening night live. Thing is, you can't just tell someone to be excited. You can't just say, y'all excited, and expect people to start clapping. You have to give them a reason to be excited. So, here they are, the top 10 reasons to be excited for Gamescom Opening Night Live 2025.
Number 10, hearing people make noise when someone asks if they're excited. Number 9, a new trailer from The Outer Worlds 2. Number 8, the emotional adventure of seeing a new game for the first time and not knowing if it's free to play or not until the end of the trailer. It's anyone's guess these days. Number 7, Ninja Gaiden 4 is showing up. And every time there's an Azuna drop, someone in the audience always goes, yeah! Number 6, knowing there's no silk song, understanding there's no silk song, but still thinking, what if there's silk song? Hát a Silk Songot már azért jó ideje. Yotes in this? This PlayStation just had a 19-minute gameplay blowout. You have to wonder what they've been saving for Gamescom. Is that Wolf gonna do something crazy? Number 4, Silent Hill F going full freak mode. Number 3, watching game designers develop their public speaking skills in real time. Number 2, the worldwide reveal of Call of Duty Black Ops 7. Now you might be saying, didn't that already happen a couple of months ago? No. That was the teaser. A Hollow Knight-tal. Valahogy ezeket a 2D side-scroller Metroidvaniákat nem diggelem sajnos. Csak az eredeti Metroidot, meg a Metroid Prime-ot. Resident Evil Requiem. So they just announced this at Summer Game Fest, and then they said, see you at Gamescom. Well, look at the time. It's Gamescom. Or it will be in a matter of minutes. You're still in the pre-show. But how about a new look at Planeten-Verteidigungskanonen Kommandant? Good morning, Commander. Yeah. The cooperative state has honored me with the supervision of your well-being. Get you back up to speed before our lives are on the line. Fú, de ez kurva elnézett ki. Tudom, a szimulátor, milyen? Glad to see you've not lost your touch. De én ezt szeretem látni amúgy, hogy olyan kurva jó ez most. Hogy ugye mivel az indie szcéna is ilyen egyre nagyobb meg nagyobb, ugye az van, hogy így egyre több ilyen kurva weird érdekes játékot látunk. És ez annyira tetszik nekem. Destroy them before they do. Ezt tudjátok mi? Rakétás Five Nights at Freddy's. PVKK. Na, jövőre ilyen szuper, jó hangzik. Welcome again to the Gamescom Opening Night Live pre-show. If you're just joining us, there's still plenty of time to enjoy some bonus video game trailers before the big show begins. Here's a freaky one. Micsoda? De ez kurva jó. Jaj, robotos. Mert a robotnál már kicsit elvesztett a játék. Milyen kurva jól néz ez ki. Ilyen Dead Space vibe-ja van ennek nagyon durván. Ezek a Freddy-nél űrben. Tudod mi? Warzone, de hogy tudod? Miért ennél a cégnél dolgozol, akik csinálják ezt? Wow. De milyen jól néz ki ez? Nagyon-nagyon szuperül néz ki. Valószínűleg ez egy horrorisztikus játék, igaz? Rutin. Mi a neve? Rutin. Na, és idén jön. Caterpillaros kis nézetetőjével. They actually created that whole environment by 3D scanning the entire bathroom of Jeff Keighley's mansion. Now, we've got 3 more videos and not a lot of time left before ONL begins, so next up, 2 trailers back to back. Millions of souls pour into the underworld every day. A ufóktól hideg futkos a hátadon. My lord.
He's here. Nekem a kínaiaktól, mert ez egy kínaias játék. I bid you walk the mortal world once more. De beugrik a Cyberpunk-en, megértem. Rogon, Shanghai. Szevasz, Mayday made my day. To their roots. You shall gather the souls that stray. Egy játék, ami nagyon jól néz ki. I've watched over this city for ages, and every name in your scroll of death. Not one of them dies quietly. Már egyre több ilyen... mi ez? Wuchang 2? Egy sem fut a gépemen. Mert nagyon-nagyon sok ilyen kínai mitológiás játék van. Itt a izén miatt, gondolom a Black Myth Wukong miatt. De az a baj, hogy egy idő után már értetted, hogy az embereknek egy idő után szerintem már itt. Mert ez is most ugyanúgy néz ki, mint a Black Myth Wukong, meg a Wuchang is ilyen akart lenni. Akkor most ez is itt van. Nem tudom, a Wulong Fallen Dynasty is ilyen hasonló ehhez, vagy mit tudom én, és hát nem tudom, hogy hányszor akarnak az emberek ugyanazzal a játékkal játszani már. Nem tudom. Hát nekem ez semennyire nem tűnik érdekes. Az az igazság. Itt ilyen Elden Ring, itt a Summonökkel. Valahogy nekem ezek a izék se fognak, mert szép nagyon egyébként, de meg engem ezek a landscape sem fog meg annyira, az a igazság. Láttam már egy csomó más játékban ezeket. If you know not life, how can you know death? Így megy a kislány. Ez, ja nem figyeltem mi volt. In-engine footage, ami jelentsen bármit is. Let's go. Jó így a hang nektek, gyerekek, amúgy? Jó így a hang? Saber Focus Interactive. Focus Interactive az mindig ilyen half-budget játékokat ad ki amúgy. Amik vagy jók, vagy nem. Ilyen kurva hit or miss. De ez már a zenéből, ebből a Divorced Dead elvált a pokarok zenéből, azt hittem, hogy nem nekem való ez. Ez valamilyen truck simulator, ja. Deacon. Storm's almost on top of you. Ó, ne. A játék, ahol az eső is esik. És terelés is van. Á, de jó. Életszimulátor. Kurva életbe. Szindra, kösz szépen. Üdvözöllek téged itt most. Itt egy pusztás neked. The hero of the open road. Road Kings 2. If you like camions, please wishlist this game and buy pre-order. You're gonna catch your breath after buy a truck and stuff. That was not the last king of the road you're gonna see in this pre-show. I've got one more trailer for you, a brand new reveal for Sonic Racing Crossworlds. Ez a... Úristen, végre! Végre, emberek! Sony. Ott van Paceman, ugye úgy kell mondani, hogy Paceman. Ez az.
Ha nem egy élő lenne, ezt már szkipeltem volna egyébként. And that concludes another 10 out of 10 pre-show. Up next, Black Ops 7, Ghost of Yotei, Silent Hill F, Resident Evil Requiem, even more apparently. It is time for Gamescom Opening Night Live 2025. Bízunk benne, hogy lesz valami grand reveal-is. Hát Dolmen 2? Én úgy hallottam, hogy most lesz Dolmen 2 már, igaz? Kék varázslat. Hogy itt a Gamescom-t akarják megvárni. Hát a más nem akkor a amúgy a... Mi annak a neve? Game of the Year Show, nem tudom most értem mi a neve. Ez az Jeff Keighley. Ez az a csávó, aki kibaszott túl nem awkward. You guys ready? Of course. I was born ready. Jó estét, volt már valami izgalmas bejelentés? Nem volt még. Guten Abend! Welcome to Gamescom! Guten Abend! Wie geht das Deutsch? All right. This is Opening Night Live. Hello, everybody, and this is the kickoff to the biggest games festival in the world right here in Cologne, Germany. Nem, nincs jobban kiöltözve, látsz rajta nyakkendőt. In the hall here at Gamescom tonight. Welcome, everybody. Ezt én is láttam Kék varázslat, amúgy én is láttam. Hát vagy Dolmen 2, vagy a spin-off. Egy Dolmen spin-off játék. Az is már régóta. Hát vagy Szordi 21 is, hát az is jöhet. No matter where you are, we're all connected tonight as one global community to celebrate the art, creativity, and joy of games. From the boldest indies to the biggest blockbusters. Today, the game industry has never been more dynamic. Clever ideas from small teams are breaking through in huge ways. This summer, Peak, a co-op climbing game created by Aggro Crab and Landfall Games, stormed the charts on Steam, and right now I can announce for the first time it has sold over 10 million copies to date. Congratulations to the team. And there's also other fun ones, like you guys are probably playing összebarátkozok izékkel, Owen McKendrékkel, meg Dogi Andriékkal. Jánosik Gergővel majd nyomjuk együtt. Tuk Sahura Movie, ez is be fogják most jelenteni, úgy tudom. Small teams with big ideas can change the industry. And that brings us to one game made by a handful of developers in Australia. For 6 years, Team Cherry has been crafting Hollow Knight Silksong. It is highly anticipated and Steam's most wish-listed game. Well, tonight, I can finally definitively tell you that Silksong is 100% actually launching this year. Nem mondod? And behind me, you're seeing some brand new Silksong gameplay, the first extended look since the last trailer in 2022. And starting tomorrow, you guys here at Gamescom can play a demo at the Nintendo and Xbox booths. There you go, Silksong is real. And on Thursday, Team Cherry is going to be sharing some news as part of a YouTube premiere on their channel, so make sure to check that out. Tonight, we'll give you a first look at this holiday's biggest games, like Call of Duty Black Ops 7 and Ghost of Yotei, plus major news on Prime Video's Fallout Season 2 arriving in December. And later, we'll have a special performance of the music of Claire Obscure Expedition 33, one of this year's most celebrated games developed right here in Europe. Plus, a brand new look at Resident Evil Requiem from Capcom. Guten Tag. And the world premiere of the opening cinematic from We are here in Deutschland. Guten Tag, I am American. I am Johnny Keighley, the CEO of games. Brand new AAA game announcements and reveals over the next 2 hours, so stick around right Tripla A, until the end. de azt hiszem az Ubisoftnál itt a quadrupla A, vagy quadrupla A. Quadruplát már áttörte egyébként a... Mi a faszom van a Skull and Bones-al?
Próbáltam a Hollow Knight-et, én annyira nem szeretem a 2D-s side-scroller jellegű Metroidvania-kat. Úristen, bejelentik a legújabb League of Legends hőst is. They want you afraid. Fear makes you easier to control. It's time to wake up. Okay. Call of Duty. Bleak Ops Hate. The game where you can shoot stuff. But in the future now, you can shoot these robots. To let me go. Stop looking backwards, Dave. What matters is what you do next. A lot of people counting on us for answers. You have soldiers. You have shooting. And now you can shoot with guns. Now, Maury. Yeah. Mi ez a Doom zene? Jaj, ez most ilyen izé. Mi ez te? Na most ilyen izé, reality bending? Hát figyelj már, ezt tudjátok micsoda? Ez ilyen... Mi annak a játék? Mi az a izé? Nem jut eszembe. Akik az akik az Apex Legends-et is csináltak, ugye az Apex Legends az a spirituális szucceszora annak a játéknak. Arra emlékeztet egy kicsit ez a mobility shooting cucc. Ja, Titanfall, az. Titanfall. Obey your master! Faster! Challenge pack when you pre-order now. Ez az. És már skinek is vannak. Kurva jó, az meg. Activision Blizzard, az meg. Föl egy trash szar vagy, te komolyan mondom, az meg. Felülnéző. Mi a picsás? How about that? Zombies, of course, Dead Ops Arcade as well, and it looks like we also have an official date. Call of Duty Black Ops 7 releases on November 14th. And to tell us more, please welcome Miles Leslie from Treyarch and Natalie Pohorski from Raven to Opening Night Live. Yeah. You know, we make the same game every year, and we thought at the studio that how about we make another one? Because we like money. Nagyjából ezt tudom elképzelni itt az interjúban. Yeah, you know, the last year when we made with the COD game, we were focusing on shooting. Now we're focusing more on the shooting, you know. To finally talk about this game. Yeah, excited. Let's get into it. All right, well, that trailer was obviously intense. Black Ops is back. Twisted world of Black Ops as always, and it looks like you're definitely pushing the envelope again. Absolutely, Jeff. It's been a long road, and we're thrilled to finally be sharing. Ja, tényleg voiceover, tényleg. Igen, és arra gondoltunk, hogy most mi ilyen lövöldözést fogunk amúgy csinálni, és igazából az volt a fontos, hogy tudja maga pénz, hogy legyen nekünk pénzünk itt a stúdiónál. Mert mi imádjuk azt, hogy pénzt kapunk, és igen, a többi évben nagyon jók voltak a kodok, igazából sokat eladtunk belőle, de igazából nem újítottuk meg. Ez fantasztikus. Én is szeretem a pénzt, azért vagyok itt minden egyes ilyen eseménynél itt. És rengeteg... Igen. Tök jó amúgy, hogy én is itt vagyok ezzel a hölgyel, aki valószínűleg egy szót nem fog megszólalni, de itt van legalább egy piros ruhában mellettem. Igen. Játékokról beszéltünk, jól mondom? Játékokról, igaz? Ön játékot szeretette, igaz? Igen, a játékok a kedvenceim. Habár nem szoktam játszani, én igazából egy Nintendo-val játszottam. Igen, a Nintendo-n végülis nem volt még Call of Duty, de kiskoromban így mondtuk, hogy Call of Duty. Mert az jó volt. De igazából az volt, mikor megcsinálták az elsőt, azóta nem változott semmi.
Jó, játékok, igaz? Én inkább jobban szeretem a nem játszás, de a játszás is nagyon jó, én megértem a játszást, és piros a ruhám nekem itt most. Ebben a kodban most, hogy tudjunk beszélni egy kicsit erről, lőni fognak, le fogják lőni egymást, lesz multiplayer benne, amiben skineket lehet majd vásárolni, és igazából egy éven belül kidobhatjuk ezt a szart a kukába, mert úgyis jön a következő, ugyanúgy, mint az összes FIFA-nál. Ó, igen, na ez fantasztikus, hogy itt voltatok. Menjetek a büdös picsába, mert kurvára senkit nem érdekel ez, azaz igazából kurvára mindegy, hogy itt vagytok. Igen, nagyon-nagyon mindegy ez itt most. Nagyon van, nézzük tovább. Pieces of a puzzle. So each one has a reason to be there, and each one brings something unique to the table. And we've also got our central city of Avalon, which is more than just a backdrop. It's a living, breathing space that evolves with the player. And it's also where our story roots take hold. Bízunk benne, hogy a BF nagyobbat fog menni, mert akkor muszáj egyébként innováljuk a kodnak is. That's right. From the start, we wanted to make a bold change with the campaign. Black Ops 7 can be played solo or up to 4 players. It's a shared experience, and every mission has been handcrafted for variety. Tone, pacing, gameplay location. You're going to be running on the rooftops of Japan, exploring the Mediterranean. Én amúgy azt gondolom, emberek, hogy aki izgatott minden egyes évben az új kod miatt, az igazából nem szeret játszani. Nem akarom kirekeszteni azokat sem, de szerintem azok amúgy nem szerettek játszani. Akik szeretik ezeket a játékokat, akik ezeket várják, hogy jöjjön ki még egy új kod, jöjjön ki még egy új FIFA. Ezeket nem lehet szerintem itt teljesen bele itt a gaming community-be itt beleintegrálni, úgymond. Szóval akik kodoznak, meg fifáznak, azok igazából kodoznak, meg fifáznak. Including multiplayer and zombies. But for now, we hope you guys are excited to step into something new and experience something truly unforgettable. Amazing. All right, Call of Duty Black Ops 7, thanks so much, guys. And now, here's a behind-the-scenes look from the rest of the Call of Duty development team. Thanks, guys. Yeah. Black Ops 7 brings an all-new way to play the Call of Duty campaign. This time, you're not going in alone. You have the option this year to play. You're not going in alone. Do a 4-player co-op start to finish. You can bring your friends, you can make some new ones, and there's a whole bunch of adventure even after the story. For solo players, we really make sure that they can engage in the campaign the way they want to and feel like they're truly playing a Black Ops story. What's going to be fun is having each player in your squad gravitate towards their own play style and then really playing it off of each other. We've crafted this as an inherently social mode that features the amazing linear Call of Duty missions that our community loves. Mission variety is at the core of the Black Ops 7 campaign. The pacing shifts between high-intensity combat, stealth-driven objectives, and deeply psychological sequences that challenge... Úristen, hallottátok ezt? Hallottátok ezt? Akció, stealth és psychological dolgok. Milyen groundbreaking! Wow. It's dynamic and full of opportunities to explore, experiment, and experience the story in new ways. And in the culmination of the co-op campaign, we're unleashing something bold, the end game. It's a proving ground to put everything you've mastered throughout the campaign. The end game is a brand new PvE social experience, where you and your squad will need to survive overwhelming odds, adapt under pressure, and break the rules of what you thought a campaign could be. Each run is a new step in your power journey as you wield personalized abilities and face unexpected challenges. And here, all of Avalon opens up. It gives us a lot of freedom to have some fun with the gameplay mechanics, player movement. Players really can turn the map into their playground. This is your chance to explore the world beyond the mission. That's just a quick look at what's to come with the campaign. Every mode of this game is built with the intention to deliver the best possible experience to our players. So whether you're a Call of Duty veteran or new blood, Call of Duty veteran, there's something for you in Black Ops 7. Az biztos. Főleg a lövés.
Nekem az való. Lőni akarok All right, meg. for much more on Call of Duty Black Ops 7, make sure to watch the full-length Black Ops 7 direct Gyepes, te aztán tényleg hardcore vagy, bro. Still to come, we'll have news on Fallout Season 2 and the announcement of a brand new game from adventure game legend Ron Gilbert. I grew up playing his games, and I can't wait to show you his next unexpected creation. Fallout Season 2 nagyon várom. Az elsőt megnéztem, az első season geci kurva jó az a sorozat. Nagyon-nagyon jó. Olyan jó hangulata van, olyan kurva jó a színészek. Please welcome back to ONL, one of the most respected and recognizable hosts in esports. She's my co-host, Shox. Itt van az LCS lány. Itt van az LCS lány, jaj de jó. Hi everyone, thank you so much, Jeff. It is so great to be back Matyi, here at köszi szépen. Gamescom Itt and egy puszás. I just had so much fun last year that I had to run it back. And let me just say, we have an unbelievable show for you tonight. And now, without further ado, Most nem kell mondani Shox, hanem valami Skoz, vagy valami ilyen hülye. At ONL. Please enjoy. Our gods have abandoned us for fear of the coming darkness. Consumes all but you, Lampbearer. Ó, várjál, hoppá, ez ezért, Lord of the Fallen. De mi ez, DLC? Something ancient, powerful, hungry. Kibaszhatja ennek a játéknak az art directionje. Nagyon jó az art style, viszont a játék nem annyira jó sajnos. Sokkal jobb itt az eredeti, de na, mindegy. Retribution. Kurva jó az a trailer, bassz meg. De mi ez? Remélem nem DLC, hanem Lord of the Fallen 2. Legyen már az WC. Ne DLC legyen már. Semmi értelme nincs két év után kiadni DLC-t, légy. Annyira kurva jó az art direction ennek a játéknak. Ez az! Úristen, ez az, geci! Lords of the Fallen 2. Wishlist now. Nagyon jó, nagyon szuper. Remélem jobb lesz, mint az első játék. Nekem tetszett az első is, amit ami 2 éve jött ki, de nem a legjobb, nem a legjobb. As a fragile veil between the living and the dead begins to tear, CI Games promises a sequel that's bloodier, faster, and more brutal than ever. With more aggressive combat and new boss battles, your first look at gameplay will arrive later this year. All right, Super, now for something completely different. Várom. This next game won Game of the Year at the Game Awards and comes from one of the most celebrated studios on the planet. Next year, it's making the leap to become a major anime. And tonight, we're breaking the news with your exclusive first look. Sekiro. És kézlevágás. És ez nem is a standard ilyen anime art style. Nagyon jól néz ki. De nekem tetszik. Habár a izéből is lettem úgy. Looks awesome. All right. Nagyon jó, We're just igen. getting started. Our next Nier Automatában is van egyébként anime, és ez sajnos nem annyira jó. No introduction. A true legend of justice and gadgets. Ne. Mi ez? Lego Batman?
Meg a Lego játékok mindig kurva jó, szóval. Nagyon-nagyon szeretem a Legónak a humorját, szerintem kurva vicces, amúgy. Lego The Dark Knight. I need to become more than a man. I need to become a symbol. What did you have in mind? Ez konkrétan, de az FF-fel, hogy a Arkham játékoknak a kombatját fogja felhasználni gyakorlatilag. Why so serious? Nagyon vicces. Want to get nuts? Let's get nuts. I'm allergic to nuts. Who's the man behind the mask? Hát úgy hallom, hogy Mark Hamill a Jokernek a hangja. So serious. I got you! Szevasz Lénár Bálint. Batman Legacy of the Dark Knight. Darkness is your ally. You merely adopted the dark. I was born in it, molded by. És ez is a filmre utalás. Konkrétan. Really hurt myself. Nagyon jó. Nagyon vicces. Esküszöm, bazeg, a Lego csinálja a nem tudom, source material hűbb The Bat is back. Olyan Please vicces. welcome the head of Lego Batman development team, Jonathan Smith. Nagyon jó. Ez tényleg egy ilyen faszos siker. Igen. Jonathan, welcome to ONL. All right, so after the huge success with Lego Star Wars, you guys are returning to Lego Batman? We are so thrilled to reveal this game tonight for the first time to you all and to the world. Yep. And that's not all. At Gamescom, you will be able to play Lego Batman Legacy of the Dark Knight. Wow. Pretty amazing. All right, well, there will be a demo on the show floor for everyone. Now, let's break down that trailer because we see so many fan favorite references, to films and things like that. So what is the story of this game? This is the definitive, essential Batman story. We take you on Bruce Wayne's epic journey from origin to legend. You'll train with the League of Shadows. You'll fight crime on the streets of Gotham. And as the years go by, you'll establish your ultimate legacy as the Dark Knight. We've incorporated de ilyen tök sok mindent magába foglal. Hát mennyi szuper gonosz volt benne, szóval nem csodálom. Movies, TV shows, comics and games. That's a crazy one, I know. Brought to life in our unique Lego world. Well, we could not wait for it. Let's also talk about the combat, because we've got some real gameplay here of the combat, and I gotta say, feels like you're really amping things up here this time. Oh, the team has created a really rich, deep combat system that's authentic to Batman's unique style. So, surrounded by enemies, you'll pull off powerful attacks, counters, and takedowns. You'll use cool gadgets like batarangs to stun enemies and the backclaw to reel them in. For the first time, we've added difficulty levels, Caped Crusader and Dark Knight mode for those who want an extra challenge. And you'll build a new Bat family of allies as you're joined by playable partner characters like Jim Gordon, Catwoman, Robin, Batgirl, each with their own gear, which you'll need
as you take on a rogues gallery of villains from Joker, Penguin, and many more, including the mighty Bane, as you saw in the trailer, voiced by the incredible Matt Berry. Oh my God, I cannot wait to see what you're packing into this game. It also looks like you have a bit of an open world Gotham, is that fair to say? That's right, Gotham is a playground, a Lego playground where you're free to explore. You can grapple from rooftop to rooftop, glide over the streets, or cruise around in your choice of Batmobile. This game has it all. I think you've sold me on it. All right, Jonathan. I'm pretty hyped about it. It will be here playable, as we mentioned, for all you here in Germany. You can play Lego Batman Legacy of the Dark Knight for the first time starting tomorrow on the Gamescom show floor. Thank you so much, Jonathan. Awesome. All right, now over to Shots with our next new game announcement exclusively on ONL. Thank you so much, Jeff. Indeed, I find myself here in the audience. There we go. I find myself here in the audience. Thank you so much, Jeff. And some of the best fans at ONL. So is everybody having fun? I love it. Well, we're just getting started. Still to come, we have an amazing musical performance from Claire Obscure Expedition 33. I can hardly wait. And also a new look at Resident Evil Requiem, as well as a bunch of other surprises. Ki akarok menni hozni egy jégkrémet, de nincsen időm elmenni. But now it's time menni. for a new game announcement. A long-awaited sequel that fans have been eager to see for nearly a decade. We have fought the enemies of humanity across 1,000 worlds. No respite, no remorse, no mercy. Na, ez egy Warhammer. Mi az mi az Dawn of War, vagy mi a picsa? RTS-nek a következő része? Biztos vagyok benne. 4? Vagy mi az? Its armies scattered and reeling. Our foes rise to drag us down, and the galaxy has been torn asunder. On the world of Cronus, we make our stand. We are the Blood Ravens. There is no victory to claim here. Only vengeance to enact. Whilst even one of us lives, we fight. Egyszer a Warhammer lore-ba is bele kéne úgy menni, de hát ez nagyon deep. Ez egy full-time job. Ja, Dawn of War, ja. Dawn of War 4, ja. Érdekes amúgy. Na nézzük. Én nagyon nem szeretem az RTS játékokat sajnos. Régen játszottam a Warcraft-okkal, nekem ott kifújt ez a dolog. Meg kurva vicces volt koszak-szózni, meg Age of Empire-özni pár barátommal, de nekem ez nem az én világom, ez az RTS. Sajnos. De akkor 2 centuries after the last great conflict, the battle for Kronos begins again in Dawn of War 4 with 4 playable factions and over 70 missions. Dawn of War 4 is coming in 2026 to PC. All right, now it's time for an unexpected update from the Monster Hunter Wilds team about a very special crossover event. Köszönöm. Pucu. Wow. Hozott nekem a feleségem egy jégkrémet. Ez a feliratot szerintem kikapcsolom, mert csak bebagolt. Ti is egyetek egy jégkrémet. Ja, Final Fantasy. Igen. Ez hogy? Ennyi? Special collab. Még nem legyecske. Jó. Köszönöm a nyalogatás kívánást. All right, to tell us more, it is my great honor to welcome 2 very special guests together on stage. Ryozo-san from Capcom and Yoshi P from Square Enix. Nagyon jó. Két olyan franchise, amit
ami felegyelem érdekel. Monster Hunter. Mi az? Words-el játszottam egy 30 órát, amúgy nem volt rossz, de annyira nem fogok meg. Mono will translate for us. Hát gondoltam, Steve. Well, guys, it's great to have you both together here at Gamescom. Ryozo-san, what can you tell us about this collaboration? Hey, thank you, Jay. ドイツの皆さん、配信をご覧の皆さん、こんにちは。今日ですね、このファイナルファンタジー14との特別なコラボレーションを発表できたことを本当に嬉しく思ってます。Thank you, Jeff. Good evening to everyone at Gamescom and all the friends watching online. Today, we're very excited to announce a special collaboration with Final Fantasy XIV. ですね、モンスターハンターワールドの時にもコラボさせてもらったんですけど、その時もですね、吉田さんとまたちょっと機会あったらどっかでやれたらいいですねみたいな話をしてたんですけど、今回それが実現しました。今日お見せした、映像はですね、まだ一部でして、詳細は、来月皆様にお伝えできると思いますので、そちらの方を注目していただけたらと思います。あとですね、今回もですね、吉田さんと、スクエアエニックスのスタッフの皆さん、本当に全面協力していただいたことをですね、感謝してます。吉田さん、ありがとうございます。はい。で、ここからですね、ぜひ吉田さんにバトンタッチして、感想をいただけたらと思っております。After our collaboration in Monster Hunter World, I remember talking to Yoshida-san and discussing how much we wanted to do it again, and now we're very thrilled to make it happen. What we showed you is just a little glimpse of what's to come, so please look out for more information that's coming next month. But of course, Yoshida-san and the Square Enix team have been working just as hard with us on this special collaboration. So I'd like to not only thank him, but turn it over to him to share some thoughts. Guten Tag, Gamescom! まずはこのような素敵な場所に招いていただいたジェフさん、それから我々にね、いつも本当にたくさんのインスピレーションをくれる良三さん、それからカプコンの開発チーム、そして何よりゲームファンの皆さん、本当にありがとうございます。Guten Tag, Gamescom. First of all, I'd like to thank Jeff for having us here and Ryozo-san for all the inspiration, the Capcom team for working on this special collaboration, and to everyone enjoying our games. Thank you so much. 今、良三さんの方からもちょっとご紹介いただきましたけど、モンスターハンターワールドの時にもご一緒させていただいて、今回それに引き続き第2弾ということで、モンスターハンターワイルズとも、我々クロスオーバーと呼んでですね、全面協力して、コンテンツ開発してきました。Azt mondta, hogy videójátékokat készítő, és szereti a videójátékokat. Remélem, ti is szeretitek a videójátékokat. We would call it a crossover, and we're very happy to make this happen with all of our efforts. A crossover azt jelenti, hogy átmennek a határon. Átjöttek a határon. ですので、crossover, tehát cross az át, az over meg a határt jelenti, hogy amikor jöttek ide, átmentek határokon. 先ほどね、ティーザートレーラーとして、モンスターハンターワイルズ側の映像を見ていただきましたが、我々もちょっとだけ映像をご用意してきました。Azt mondta, hogy szereti a játékokat. Not only Monster Hunter Wilds, but Final Fantasy XIV would also be having a special collaboration content inside it. Outside of the trailer we just saw, Final Fantasy XIV has also prepared a short trailer to show you what you can get. Wow, all right. Well, thank you so much. Ryozo-san, Yoshida-san, here's the trailer. Azt mondta, hogy jön egy platós kocsi a trailer, az azt jelenti. Ha ízét mondod, a WoW új kieget? De jó. Menj már innen, te légy! Észnél légy!
Szörnyek. Early Október. Szuper. Megyek is azonnal. Na és ez mi? Not actual gameplay. Back to this place. But what did? Something that knows us. It's something creepy. Knows the rules. But what if this wasn't the place, after all? Milyen pictures? Look around you. Look around you. They can see you. Miért ezek a kibaszott hiperrealisztikus játékokban? Do you believe this is real? Also people. This isn't a game. It's a game. It's a test. It's a text. But do you ever ask yourself, what are we here for? We're here to play. Azt hittem, hogy ez valami videójáték. Ez igazából csak egy Gamescom reklám. Are you ready to play? Welcome to the world's biggest gaming playground. Game on. 500,000 people, 1,500 exhibitors, endless games to explore right here in Cologne. Discover rising stars at Gamescom Awesome Indies. Step into the cosplay universe, on-site or online. Watch, join, become the hero. Experience live shows, esports battles, and creator events in the Gamescom event arena. Not in Cologne? Go to Gamescom.global. Stream the highlights on Gamescom Now. Vote in the Gamescom Award. Or dive into our Gamescom studio on Twitch and YouTube. And of course, we're here to play. Join the fun in our community RPG, Gamescom Epics. Loot awaits. We care. Gamescom runs on 100% renewable energy and puts accessibility first. The whole city joins in at the Gamescom City Festival. It doesn't stop there. The whole world comes together, not only here in Cologne, but also at Gamescom Latam, Gamescom Asia, and beyond. And Gamescom Welcome Hungary. to Cologne. Welcome to Gamescom. All over the world. And now, keep on watching Gamescom Opening Night Live. Okay. I'm ready to game, all right? And that was only a glimpse of what is to come here at Gamescom, the biggest playground in the world, and what it has in store for you. We're here to play, and the fun is just getting started. So, Jeff, what's next? Is it anything good? I think it's going to be good. It's going to be a video game, I can tell you that much. Last year at the Game Awards, we had the honor of announcing the long-awaited return of one of Capcom's most iconic action series, Onimusha. And tonight, we take the next step on that journey. Here's a brand new look at Onimusha, Way of the Sword, coming in 2026. Way of the Sword. Ez a... Várjál. Ez új IP? Vagy ez egy régi IP-nek a újított verziója, ugye? Samurai. To think something like this was right under the city. Én azért ilyen vicces nem vagyok, mint Johnny. Hopp, Perry. Ez a Sekiro 2, de jó. Jaj. And after everything you and your awful kind put him through, too. Were you feeling left out? Here, let me show you something to cheer you up. New ways controlling this lightning. Leszáll ez, akkor meg vagy. Elrepül. No, jól néz ki a játék. I'm terribly sorry.
Anyway, do enjoy. Onimusha, wield the sword. The sword of the way. The automated industry complex will be the link, connecting and uniting every fragment of this shattered world. This is the driving force that will keep us going. Continuous improvement is essential for keeping pace with advancements in technology. Igen, jobban érdekel, mert kurvára zavar. Bocsánat. Ez még Genshin Impact 2. Impact of the Genshins. We do what we can to make them a reality. All operators accounted for. The team is ready for the mission. Ez is egy ilyen open world gacha játék, mint a Genshin Impact. Játszottam egy ilyen Wuthering Waves, vagy nem tudom, hogy kell mondani. Wuthering Waves. Ugyanaz, mint a Genshin Impact. Jaj, de vicces, hogy kaktusz. Hát bazdmeg, ez 1000 minden. Enfield. Arknights Enfield. Hát na igen, ideje volt a Arknights-ból is csinálni egy Genshin Impact klónt. Ez is valami RTS, mi? A paradoxot láttam az elején. Ez igaz, Mr. Tejfa. Ez teljes mértékben igaz. Ezzel nem tudok vitatkozni. Te nyerted ezt a vitát. Bizonyám. Szimulátor RTS dolog. Uborka 2. Mi? One other matter. The Alpha. She was found. This will truly be the birth of a new world. A world where we are the one and only human race! I'm afraid your friends came far too late. I see the years haven't been kind. Ez egy ilyen mekes játék, mi? Why is she here? Ja. Armored Core 4 milliárd. You tore my heart out when you took him from me. Now it's your turn to suffer! Lesz valami valami From Software bejelentés? Vagy ez majd egy Game Warzone lesz valami? Oh, Mother. Oh, Mother. Thank you. My lips can't move. Nagyon jó. Your sole directive is to now serve and comply. Do you comply? No. Ez egy olyan játék, ahol izéket lősz egyébként. Unreal Engine asseteket, de jó. Jól néz ki. Voidbreaker out now. Na, ez már kint is van, tessék. You guys having fun so far? We got a lot of shows still coming your way, all right. Now it is time to head back into the wasteland. We're talking about the TGA award-winning Fallout series based on Bethesda's legendary RPG franchise. Season 1 earned universal praise for its tone, storytelling, and original characters, not to mention how faithfully it brought Bethesda's game world to life. Well, later this year, the series returns to Prime Video for Season 2. To tell us more, please welcome to O&L some very special guests. Series executive producer Jonathan Nolan, executive producer Geneva Robertson-Dorrit, and stars Ella Purnell and Aaron Moten. Ella Purnell.
Béka szemű lány, de jó. School sorozat nagyon. Ha nem néztétek még meg, akkor javaslom, hogy nézzétek meg az áruházban. Hi, everybody. Great to see you all. Welcome to Cologne and Gamescom. Jonah, you know, we've got 5,000 Fallout fans here in the hall tonight, millions more watching online, and we can't wait to hear about the new season. Yeah, we're very excited. We literally just wrapped, jumped on a plane, and came out to see you guys. Gamescom is actually really kind of where it started for us, the journey on this show. It was 2 years ago. We asked Todd Howard to come here and show the very first footage that anyone had seen anywhere of the first season. We didn't come because we figured if the reception was negative, we'd just blame it on Todd. So we're back, and given that history, it's that much more disappointing that we didn't bring any footage to show you guys. Well, let's talk a bit about season 2. As we see behind us, it looks like we're headed to New Vegas, right, Janelle? Yes, Lucy and the Ghoul ended last season dealing with a lot of family troubles. So we thought it would only be right to send them to the most family-friendly town in the wasteland to go deal with their shit. Nem tudom, hogy mit fognak belőle along the way, csinálni. we're really excited to take them all Ahogy to lehet, some hogy of our tényleg egy favorite Fallout 3-ot, locations from the game. azt érdemesebb lett volna. Yeah, it's such a classic game, and we're very excited to see what you have in store for us for season 2. Ella, it's great to see you again. Thanks for coming out to Cologne. Hello. Last time we saw you was at Game Awards when Fallout won Best Adaptation. You were up against yourself in Arcane, and you won for Fallout. Congratulations. Igen, we mert want az to talk about alapon Lucy's az journey in season 2. hangja a Jinxnek az Arcane-be. Sort of affect her vulture sensibilities this time? Yes. The question is, what is she going to do when she finds her dad? Is she going to bring him back to her vault and give him justice, or is she going to give him wasteland justice? Annyira goofy néz ki ez a néni justice, I think a egyébként. central question of the season Minden is whether Lucy will transform the ghoul, or whether facial the ghoul will feature olyan kurva transform goofy Lucy, ennek a and how lánynak. much they will influence each other. Okay, I like it. Aaron, let's talk a bit about Maximus. He went through quite an evolution last season. Now that Lucy and Ghoul are kind of heading to New Vegas, tell us about Maximus. How does he get deeper into the Brotherhood of Steel this season? So deep. Yes. So Tell deep, us Jeff. more. No, yeah, So when we nagyon jó first volt ez met sorozat. Maximus, all he wanted was to be Ja, a szerintem is knight. nagyon szép, nem az van, csak And kurva now goofy. in Tehát, very hogy Fallout annyira fashion, it's a little nem bit of a szokványos careful what you wish for facial feature-ei moment. vannak neki So egyébként. here he is now with his newfound status, Várjál. trying Így, to make the úgy, world úgy. a better place in extremely, or I guess deeply flawed society. Yes. Yeah. All right, well, we cannot wait to see what you guys have in store for season 2. Let's talk a bit about Ghoul. Can we expect more sort of Cooper Howard flashbacks as well in season 2? Yes, absolutely. Cooper Howard and the Ghoul, played by the amazing Walton Goggins, definitely coming back. We have so much more to do. Obviously, we ended the last season with Cooper Howard dealing with, I think, a very common marriage problem. What do you do when you find out your spouse is planning nuclear war? And so he's going to figure that out. And as he does, he's going to uncover a greater conspiracy with huge implications for the wasteland. All right, well, we'll look forward to seeing how that unravels. Now, season 1, of course, was known for amazing original characters that you guys built in the Fallout world. We thought that was so cool. But now that you're diving a little more directly into New Vegas, I think the fans here want to know, are we going to see any more direct ties to the video game and characters, locations in this season? Well, we're super proud of the original story that Geneva and Graham are telling, but there was one character in particular from New Vegas that I was really excited at the possibility of seeing a little bit more from. We're writers, we're no good at describing this stuff. Maybe we should, pictures worth 1,000 words? Oh. I think so. Okay, all right. Well, it sounds like then we might get to hear a little bit more Seal season 2. Is that possible tonight? Well, I don't know, Jeff. I heard you like world premieres. We like those, right, guys? Right, Gamescom? Gamescom. All right, Gamescom. Here's the world premiere of our teaser trailer for season 2 of Fallout, streaming this December on Fallout Prime Video all over the world. Amazing. All right, let's check it out. Thanks so much, guys. Here we go.
I'm looking for someone. Na, trailer. Common story around here. Someone you care about or someone you hate? Oh, what a great question. What say you, Miss McLean? Nagyon izgalmas volt egyébként a Ghoulnak a storyline-ja. Olyan, kurva jó. Nagyon jó az a sorozat. You want to know why the world ended? It started here with one man. It's all over, but the cry. Cooper Howard, star of the silver screen. Like yourself, I am the very best at what I do. Nem tudom, meddig tart ez a Gamescom. Most maximum, hogy 2 óra hosszáig, nem? Ez a bemutató. As I know everything. I know there's a war coming. The bombs will only be the beginning. My concern is that you would do just about anything to save your family. I think you are actually quite a violent man. You just don't want to kill me. Azért mondom, hogy 10-kor ennek vége van a videóra. Fúj. Let's get lucky, shall we? Jó. Nagyon lőtt. Az bizony egy Deathclaw. Ajaj. Ajaj, az nem I jó. defer to you about what to do in this situation. Ez az, decemberben jön. Tényleg elfelejtettem, hogy most vasárnap jött ki a Dexter Resurrection 7. része. How about that? That looks incredible. Deathclaw, of course, in our first look at the new season. And Robert House's Jonathan Tease, played by Justin Theroux. It is an amazing Gamescom exclusive, and we've got another one for you. The first drop of the all-new Season 2 posters. We cannot wait to see what Lucy, Maximus, and the Ghoul have in store for us when Fallout Season 2 begins December 17th. New episodes premiering weekly on Prime Video. All right, now back to you, Shox. Thank you so much. That looks so awesome. I can't wait. But last year, Indiana Jones and the Great Circle was acclaimed for its incredible gameplay and story. And next month, the adventure continues with The Order of Giants, a story expansion with new puzzles and foes. Here is your first look at the gameplay and the special announcement. Oh, végre. Nekem is tetszik nagyon a Dexter Resurrection. What do you know about the legend of the Nameless Crusader? Fierce warrior. Fought in the siege of Antioch, 1097 AD. Ez egy zsidó Very volt. tall, like a Felismerem őket. Pope Paul IV had an item of this crusader in his possession. His helmet. Well, I'll tell you what. His helmet. If I see the helmet, I'll You leave it know, exactly I am as found it. Italian. Sound good? Oops. Giant guardians. Their roots go way, way back. Worshipped by the Mithras cult. Végre boldog lett az a 15 ember, aki játszott ezzel a játékkal. Gárin. Nem, biztos nem rossz az a játék. Impressive for a snake. Csak én leszarom. Pedig jó megszurkálják. Semper Vivus. Super Vivus. Always living. Ja, és Troy Baker ugye a hangja
a Indiana Jones-nak. Most csak közben az áruházban nézelődök már. Aha, itt a 7. rész. A Sky Showtime-on hallottam fel ez a 7. rész, igen. Észben tartom. Indián János. Jaj, nem állítottam át élő csevegésre. Ez az! Nintendo Switch 2-re is jön. De király. Indiana Jones and the Order of Giants is Zimre nem coming fogja on kiadni September amúgy. 4th, and as we just announced, Samsung it will Galaxy also Tabomra. be released on Nintendo Switch 2 in 2026. Cool. Yeah, you can clap, of course. Now, let's step into the world of Deadpool. First announced at Summer Game Fest, here is the latest trailer for Deadpool VR, which reveals more of the villains and the release date. My massive, galaxy-spanning streaming Figyeljetek már emberek, amúgy már nézek egy másfél órája ezt. Eddig amúgy nem kibaszott lecluster az egész. Vagy csak én gondolom ezt? Now that is efficient exposition. The biggest, baddest bastards recruited across time and space. They require persuasion. Look who it is. Spyro Gyro, a deluxe portal for 2, if you please. Adoring fans will be watching your every move. Fighting on a reality show to the cheers of trillions. Minimum effort. Hát I have igen, little tolerance for low ratings. Oh shit. Hát igen, ez egy sorozat, meg ezt amúgy is tudtak, hogy jön valamikor, mert már amúgy a 3. évadot is berendelték, úgyhogy még a másik se debutált. Szóval az Akuma. Yeah, that's right. Mojo is in Deadpool VR 2, voiced by John Leguizamo. Now, on to this next world Pont premiere. a Jug Leguizamo által van voice-olva. Ezt nagyon vártam már. Na ez mi? Ezt tudom. Halas teknősös játék. Ezt nagyon vártam már. A halas horror. World of Tanks, igen. De jó, tankot. Amúgy szerintem olyan kurva nyomasztó egyébként, hogy ma a mai világban, ahol nem tudom, ahol Izrael népírtás végez Gázában, Amerika, vagy mi az, Oroszország megtámadta Ukrajnát, és már évek óta megy egyébként a háború. Szóval én nem tudom, annyira nyomasztó, ilyen háborús játékokat adnak ki, tankkal lőni, vagy mit tudom én. Szétrombolni itt a házakat, vagy mit tudom én. Szuper, hiper, fasza. Ez nagyon jó. Azt mondom, hogy békeidőkben oké, nem? Mikor így valamilyen szinten béke van, akkor szimuláljuk itt a harcot, amit tudom én, csak most az a baj, hogy ez valakinek most a valóságuk. Five Concepts released. Gyermester B, ez nagyon rosszul hangzik. The World of Tanks Update 2.0 lands September 3rd. This is the biggest update in the game's history, featuring 16 Tier 11 tanks and tons of new and upgraded features. Na, ez a szuper, Absolutely. akkor All right, next. várhatjuk itt a Saber YouTube-on a and Focus youtuberek Space a World Marine of 2, Tanks one of the most fun reklámokat. action games of the generation. Well, next year they Hát are set nem to Mr. do it Tejfel, ezen el lenne again. John intézve Carpenter's Jó, Toxic egy Commando. World of Tanks, egy This véget a FPS action szevasz. game combines classic 80s action horror with over-the-top humor.
Well, here is the world gameplay premiere of John Carpenter's Toxic Commando. John Carpenter. Mi a picsa? Next step, improvise. De szerintem is Saberről foggossunk Twitterentől. You see my new toy? Megnézzük a telefonon. Liar, liar! Zombie unlocked! Best power ever! Oopsie! They're wrecking our ride! Could use some help now. I need some first block! Can you all please cover me? Whatever works. Super fun. All right, our next reveal comes from a true legend of game design, Ron Gilbert, the mind behind Monkey Island, Maniac Mansion, and so many other classic games that defined the golden age of point-and-click adventure games in the 80s and 90s. I loved those games growing up. Well, now Ron is back with something completely new and completely unexpected. It's called Death by Scrolling, a roguelike, vertically scrolling RPG set in purgatory where you'll battle waves of enemies, hoard gold, and do everything you can to stay one step ahead of the Grim Reaper herself. Here's the first ever look. Indie játék. Pixel art, aha. Ezt ismerem. Én is ilyenbe utazok amúgy. Pixel artba. Ez is fán lesz. Herovner. Na ez a játék, ez instant wishlist. Ha jó sok minden van benne. Jön a Tangus szponzorban, de aztán nem a FNAF lore videókat csinálsz, majd ha nem World of Tanks, így van, pontosan. Hétvégén meg a kassz stream, hát azt már el is fogadtam. Hétvégén pörgetünk, srácok. It is dangerously addictive. The screen, as you can see, never stops moving, so you're constantly on the move fighting to stay alive. A really fun game. Make sure to check it out. All right, now onto a studio known for its unforgettable storytelling. Back in 2019, the groundbreaking RPG Disco Elysium took home 4 Game Awards. Since then, Zaum, the studio behind it, has been through a host of changes, but tonight, 6 years later, those who now make up the studio are ready to give the world the very first look at their next CRPG. It's a dive into the shadowy world of espionage, where the truth can be stranger than fiction, and every failure isn't the end, but the start of a new path. Ez így jó. Nem is vagyok Hulk. Ja. Relentless. Magnetic. Her name was Herschel. Disco Elysiummal nem játszottam, pedig rajta van már az én kis játszás listámon, csak soha nem találok rá időt, mert az azért elég egy immersive szint dolog. She tried to look out for me. For us. None of it mattered in the end. Király amúgy a íze? Disco Elysium, játszottatok velem? Ajánljátok! De szép.
Izgalmasan jön a hardstyle. About Gamescom Cares, our platform for responsibility projects here at Gamescom that we hold very close to our hearts. This year, we are giving the stage to highlight one of the many great initiatives. It's dedicated to all the games promoting democracy. We invited a developer to learn more about it, and I'm here with Jörg Friedrich, CEO of Paint Bucket Games from Germany. Hello, tell us about the game you made, The Darkest Files. Hi, thank you. In The Darkest Files, we tell the true story of Fritz Bauer, was persecuted by the Nazis and forced to flee Germany, only to return after the war to fight them with the sharpest sword of democracy, the rule of law. It shows how quickly a constitutional state can become an unjust state and how this leads to darkness. But it also shows that we cannot simply stand by and watch. When this happens, we must take action. Indeed. There are other examples like your game playable here at Gamescom, such as Glass House by Flat 28 Collective from Italy, a story-rich CRPG set in a lockdown apartment block at the dawn of a world war. And Compensation Not Guaranteed by Team Project Lunch from Singapore, a document checker thriller about a post-colonial country from the perspective of a government official worker. So, Jörg, can you tell us why these games are so important and so impactful? Well, because democracy is very important, because autocracy and, you know, dictatorship is bad. Democracy is good for everybody, but the dictatorship and autocracy is bad. Yes, and that's why we made games about democracy. So games are a powerful and, you know, medium for addressing these issues, and they have the potential to inspire change. I am glad that not only are many people in the global games industry engaging in projects like this, but also more and more institutions like the European Commission or the United Nations. A very important message. Thank you so Szerintem much, akkor ezt a Jörg. demokrácia szimulátorjátékot úgy gondolom, hogy be kéne influencerni so much heart and soul Orbán into Viktornak. those games, making the world a little better. Please check them out, Socialism is everyone, good. and Yes, I check know. out all the great initiatives of Gamescom Cares. Now, we have much more Gamescom ONL to come. Next, it's a very special performance of the music of Clair Obscur Expedition 33, plus Resident Evil Requiem. Na, ott a stúdió. Ezt tudom micsoda. Persona kárt. Lány. Lány. Okay. You're just a part of my life, and you're just a part of my life. Ez valamilyen rhythm-based game. Azokat szeretem nagyon. Move your way. Find your voice. Hova tűnt Bandicsám? Most pihenőm van. Ha itt van ilyen emote formában, csak csinálok majd újat. Most már rájöttem, hogy mi a probléma. An ageless slumber, the primal flow awakens once more. It is fate that brought us together. G-Shop. Such a pathetic place. Who is this guy? What is
a videójáték. Despicable-is vagy. A power stirs deep beneath us. Whatever's lurking, it's behind this gate. Tényleg nem valami. Nem. Nem. Mondom, hogy nem. Ez bifáng a madár. Hát azt vágom. How long have they been trapped in here? Be it destiny or chaos, I shall break the cycle! Time for the final reckoning. Istenem. Honor of Kings. Verb. Az durva. Fortnite Squid Game. Ez nem lehet rossz, hogy Squid Game. Háború. Megint. Felrobbanás. Ultimate Warfare. Így kell eladni a háborút, emberek. Ez az ultimate ölés. Azaz, úgy van. És átment 10 civilen, és ebből 3 minimum gyerek volt. Király a háború, emberek. Látjátok, hogy ölik egymást? Fasza a háborúzás. You just got a fresh look at Delta Force, which launches today on PS5 and Xbox. And the best part? It is free to play. Now it is time for something truly special and one of the most requested moments from our community this year. Earlier in 2025, Clair Obscur Expedition 33, the debut title from French indie studio Sandfall Interactive, captured hearts with its stunning Belle Époque-inspired world and unforgettable style. Absolutely. This is a very special game. And tonight, we wanted to bring that world to life right here on stage at ONL with a special acoustic performance from the game's soundtrack. Please join me in welcoming, for their first big live performance ever, the composer of the game, Laurent Testard, and vocalist Alice Dupont-Pussier, performing Alicia from Clair Obscur Expedition 33. I am American, you know, I always speak American, you know, not English, American. A gitárt nem nagyon lehet hallani. Ez az Alicia-nak a tímje. Ez a Clair Obscur-nak a egyik betétdala, Alicia-nak a tímje.
Azt hiszem ez a nő egyébként opera énekes, hogyha jól tudom. De hát nagyon durva egyébként, hogy milyen szépen tisztán énekel. Ebben egy rossz hang nem volt. Nem csak ennyit játszottak el. És így nem játszak el a Lumière témet. Ne basszál fel. Ennyi volt. It was absolutely beautiful, absolutely amazing. Thank you so much. And we have so much more opening night live right after this. Since ancient times, the Hayabusa and Raven ninja clans have fought to keep peace. The Hayabusa clan in the spotlight. Hayabusa. But your clan, the Raven clan, has always had a secret motive. Ezeknek annyira rossz mindig amúgy minden dubja, hogy a Team Ninja meg az a Koei Temkoi, mi faszom. Hú. Na de erre kíváncsi leszek. Ninja Gaiden 4. Understood. Zeno, kösz szépen. Amúgy szerintem no kizi, a Team Ninja csinálja a legjobb combat szisztemeket egyébként, legjobb combat rendszereket csinálja a Team Ninja. Legérdekesebb, tök innovatív, nagyon jó combat rendszereket csinál a Team Ninja. The very fiend that resurrected the Dark Dragon years ago. Even a mortal such as yourself has heard of me? I'm sure. Die, insect. 5 tagságot ajándékoztál, hát milyen kedves vagy te. I Hate School, Kaidunel, Ugly Goose, és Mio és Maxi Alma kapott tagságokat. Hát köszönjétek meg Zenónak. Milyen rendes vagy te, Zenó? Vagy Zeno? Well, we've seen so many great games so far, so make sure to spread some love to these amazing developers and teams behind them, and wishlist your next favorite game on Steam by checking out our Gamescom Steam event. And the best thing is you'll find even more games from this year's Gamescom show floors, from beloved indies to big blockbuster titles, by scanning the QR code below. Now it's time for the world gameplay premiere of an MMO shooter set in a post-apocalyptic dystopian Seoul, South Korea. From NCSoft, this is Cinder City, blending narrative-driven shooter action with a vast, seamless open world. Hát ezért nem éri meg fennmaradni. Nem éri meg fennmaradni a Pest Bad Timingra. Nagy tűzjátékok. Ez egy MMO shooter. Are you trying to get us all killed here? Yes, because I am a killer man. This game called the killer that kills with guns. NCSoft adja ki a játékot, szóval jó nem lehet. Csak mondom. Nem tudom, egy fél éven belül tönkre basszák az egészet, mikrotranszakciókkal. Szóval... Ezek az effektek jó szarul néznek ki. Szaggat a hang, meg a kép is néha 1 FPS, az komoly. A trailerben. Akkuma, kösz szépen. Finkször is egy jó kis... Na, köszönöm én. Nem. That's not all. We've now got a second brand new game from NCSoft. Time Takers is a competitive team-based survival shooter where the ultimate prize isn't points, it's time itself. Here's your first ever look at the gameplay.
I floated in an ale-induced stupor. Floated. A ghost of my former A glory. ghost. Jó van, boldog, kiengedek. Until one day when I was stabbed. I thought I died. Instead, I was given a second chance in a strange world, alongside rogues from across the timescape. Ez az izé? Overwatch 2? Banán, de... And we were promised to fix our past. I Ez guess a that's what MOBA, we're vagy mi here to ez? do. Fú, de utálom az ilyen zenét, bazd meg, egy generic szar. Fú, nagyon izgatott lettem amiatt. Kezd már felbaszni ez a Gamescom egyébként. Nulla személyisége van ennek. Nulla személyisége van. A K-pop nincs bajom, de ez az a, nem tudom, generic pop rap, csicska szar. Fúj, bocsánat, ne haragudjatok, hogy kiakadok itten. Time Takers, köszönöm. For decades, Silent Hill has defined psychological horror in games. And tonight, the fog rolls in once again. Here's a brand new look at Silent Hill F from Konami, including the reveal of the American voiceover actress Susie Young as Hinako. Nézzük ezt a Souls-like kombatot. Cargo 1 to HQ. We haven't found an active suspect at the scene. Chances are good, but it's still no water. Oké, Chancellor, jó fürdetéstartatás neked majd. Last seen fleeing Tsuneyoshi Shrine. Exercise extreme caution. És ezt várom cukorolni. Itt van már amúgy. You saved my life. But now, and laid claim to my soul. you can save my dick too. In turn, I shall save your soul. Tessék, irányítom. Jó lesz? By claiming the life of your own self. What's that? What is this place? This way. Kurwa. Silent Hill-sama. I better get going. Ez tényleg Souls-like. Szerintem full olyan, mint a Silent Hill 2-nek a kombatja eddig. A good day is always an extraordinary day. An extraordinary day isn't always good day. És most jön az, hogy Sahur. It's time for Sahur. Today's a bit too extraordinary. So this is where you are. I wondered where you had gone. You need to start getting ready. Jó kérdés, Mezmer. It's time to say your goodbyes. You're going to kill them. With your own hands. What's going on? No. Ooh. It's got my home too. The halls, the doors, everything's changed. A voice acting kicsit kaga nekem. Itt ilyen szó lesz. Ilyen japán anime dubja van. Who are you? It's me. Please. Suki Makakaka-chan. Just die. Silent Hill F. Én is várom amúgy. It must be hard for you to bid farewell to childhood friends. Yes. Silent Sahur. Fox-sama. Dante. What is this? Sahur. It's time for Sahur. Mi ez?
Dante's Inferno, the remake reboot. In-game footage. Hát ez inkább action RPG, mint Souls-like. Vagy ilyen hack and slash, nem hack and slash. Hát de kicsit Souls-like. Én nagyon szeretem a Souls-like-ot, de esküszöben ér a véget. Minden másik játék az. Ez a Sahur. És most fogja mondani. Trallallero, trallalla is waiting for you. Mi? Ezt tudom olvasni, bazd meg. Nem is tudom ezt kiolvasni. De mindegy. Játék. Zero. This is the Traveler, an agent of a shadowy faction known only as the Collective. And in Kronos the New Dawn, you'll step into their role. From Polish horror powerhouse Bloober Team, nominated last year at the Game Awards for their Silent Hill 2 remake, comes a bold new vision of survival horror. In this world, the dead don't stay dead. When they find each other, they merge into something far more terrifying. Launching September 5th, here's your brand new look at Kronos, the New Dawn. Nagyon jó. Az kurva jól lenne ki, valóban. Horror Night Tum Sahur 2. Vagy egy DLC legalább. Basszatok meg, mennyi horror játék van? Szerintem a játékoknak a 80%-a ilyen horror játék. Are you glad to see me? This is the Kronos. Nem rösszök ezek az ilyen fura világú játékok, csak nekem néha már olyan sok ez. Ilyen mindenből, effektek, meg minden. Ez már... Ez tényleg már ez Dead Space 2 négy. Köszi, Robi. Majd a Game Awards-ra fogják bejelenteni a Tum Sahur X-ból, az olyan lesz, mint a Monster Hunter Worms meg a Final Fantasy Reborn-nak a crossover-e. Nekem ez túl sok minden már ebben a játékban, az a baj. És most, Resident Evil, for our next trailer, let's turn it over to the head of sequels at Obsidian Entertainment. Ja, Guten Tag, Gamescom. Look at this. Outer Tens of World thousands of Europeans 2. packed into one building in the dead of summer with absolutely no air conditioning. This is the type of dystopia we here at Obsidian Entertainment absolutely respect. What is this? Am I experiencing Schadenfreude right now? I may have messed up the pronunciation, but you knew the idea. How are you? My name is Mark. I am the head of sequels here at Obsidian Entertainment, and I've got big news. I am going to drop a brand new trailer for The Outer Worlds 2. What are you going to get? More planets, more chaos, and an actual release date now that GTA 6 got pushed to the spring. So, strap on in.
stock up on some gummy bears, stock up on your favorite pretzels, get ready, here comes The Outer Worlds 2 ez trailer. a millennial cringe humor. It's gotta be Jeff that's rolling it, right? Az a vibe, nem? Millennial cringe vibe. And now, a trailer for the part of the game you'll remember more than the ending. The Companions. Let's skip the diplomacy. Chemically enhancing your statistically unsafe lifestyle. This might sting. A lot. Szó még szerintem az Avowed, az egy kegyetlen mid-game. Szó te jó Isten. Ha nem jön azért, ez egy picit jobb lesz attól. Be grateful you're not on fire. Szerintem. And no, you can't sleep with them. Jó, ebben sem lesz azért romancing akkor. Még nem minden játékba kell tudni megbaszni a kompanyonokat, szóval annyira nem érdekel. Csak az a baj, hogy igazából semmilyen kapcsolatot nem tudsz kialakítani amúgy a kompanyonokkal, szóval ilyen szól lesz ilyen stat boosterek igazából. Island Getaway with Inzoi's first and free DLC, which is coming tomorrow. Mi ez? Minilej. Zdobda kružda. Ja, Inzoj. AI slop szimulátor. Buon dammi robo. Island Getaway. Where calamity began. Mikor jelentik már be az új FIFA-t, bazd meg, azért vagyok itt már faszom. 2 óra hosszája. Hol van már az új FIFA? Lövés. Lövés, lövés, más se látok, azt hol van már a foci? Kurva életbe. Van már kislányok, itt lövik egymástól meg el. Kurva labdát kéne már lőni a lábokkal, az aranylábú gyerekeknek. Faszom van már itt. Foci. Boomer Day. Boomer Day. Jó, de van fiú is. Ütés. De jó, Fate Trigger, még egy ugyanolyan játék, mint az összes többi. Seven Deadly Sins. Amúgy én nagyon szeretem ezeket a játékokat, ezeket az ilyen... Szerintem kurva jó a Genshin Impact is, kurva jó, ez a Seven Deadly Sins is egyébként olyan lesz, mint a Genshin Impact, és én amúgy szoktam néha szabadidőben játszani ilyen hasonló játékokkal, de ezekkel a játékokkal én streamben, vagy bármiben én soha nem fogok egyébként játszani, és egy dolog miatt nem fogok játszani ezekkel a játékokkal, meg nem fogok videót se csinálni róla, az a gacha mechanika. Érted? Tehát ez konkrétan van benne egy in-game úgymond slot machine a játékban, én meg ezt én nem akarom népszerűsíteni senkinek. Nani bootto shiten da yo? Nani bootto da yo? Yama hodo aru nda. Hayaku shipatsu suru zo. Sate sate sate. CBT 募集が始まるってよ。絶対参加してくれよな。
Elalszok. Szerintem még 20 perc. Ja, mert ez már eddig amúgy a legolvat nem volt talán a legizgalmasabb. De valami, nem is tudom. Végig kell még gondolnom, hogy még olyan játék, ami érdekes, tehát Lords of the Fallen 2 esetleg. Na! Tessék, itt van egy jó játék végre, és jónak ígérkező játék. Vampire the Masquerade Bloodlines 2. Az első játék az kibaszott kurva jó. Reméljük, hogy ez nem lesz szarkuncsfos. Képességek kurva jól néznek ki. Ez, végre, ez kell nekünk. Már így kurva megjelenési rázom is jól jön. Most... Ez egy nagyon jó játék. Eszment nagyon az a játék. Kibaszott a Development Hellben volt az a játék. 6000-szer kezdték újra, 6000-szer a leges legelejétől írták újra az egészet. Szóval reméljük, hogy jó lesz. Na? Október 21. Hurrá! Na, végre bazd meg. Úristen, 2 hónap múlva. Szülinapom után nem sokkal. Végre! And next, since we're here in Germany, it is only fitting to spotlight a homegrown success story. The deep survival crafting of Enshrouded from Keen Games in Frankfurt. Still in early access, Enshrouded has already let friends adventure, fight, and build together in endless ways. But tonight, the world is about to change forever. A new force is coming, one that will redefine how you explore, how you build, and how you survive. It's a monumental edition, and you're hearing about it first, right here at Opening Night Live. Listen. I dreamt of a time before the corruption and the fight for survival. Most minden játék ilyen korruptált világos, ilyen kicsit ez a Eldritch horror vibe, de mégsem annyira az. Minden játék most ilyen. Ez mi? Enshrouded. Ja, Enshrouded-ba kiegészítő. Hát ez is akkora mid túlélő játék, hogy megőrülsz. Fú. We shall purge the profane and command the water. Igen, egy kicsit elkéste egy 2 óra hosszát, amúgy eddig tehát nem volt semmi, csak játékokat jelentettek be. Apokalipszis. Ez egy apokalipszis játék. And tonight at ONL, we have news of the latest Xbox franchise that is coming to PlayStation for the first time, and the reveal of brand new expansion as well. Age of Empires. Yes. Cossacks. No, Age of Empires. Comes to mobile. PlayStation, but... Hú, de jó. Mindig is az oda vágya, hogy kontrollerre játszik egy RTS-t. Tetszik. Geofen Pides 4. Lajstajtíóra. Enray. What are you doing here, Enray? Honored friends, masters of the blacksmith skill, let me introduce a young master of our craft and new owner of Kutenberg's old forge, Henry of Skalitz.
Ready? We can begin. Legacy of the Forge. Mi? First look at Legacy of the Forge, the second story expansion for Kingdom Come Deliverance 2. You'll put your blacksmithing skills to the test to acquire and repair a legendary burnt-down forge with brand new design features. All right. Do we have any Cult of the Lamb fans in here? Cult of the Lamb az egy király. All right. Királyjáték. It's time for some big news for the darkly comedic action adventure management hybrid game. Here's the announcement of a major expansion to the game coming soon. Expansion. Ez a játék is már, nem tudom, 3 éve kijött. Nagyon fura ez. De egy kurva funkis játék, hogyha nem próbáltatok még ki, akkor próbáljátok ki, hogy ez egy koloni szimulátor, sátánista koloni szimulátor. Én szeretem a sátánista dolgokat, szóval okkult sátánista dolgok vannak benne. De én vagyok aztán. Awesome! Now, last year, World of Warcraft celebrated its 20th anniversary and kicked off its 3 expansion story arc, the World Souls Saga. Here to tell us more about what's to come is executive producer Holly Longdale. World of Warcraft Midnight. És most bejelentik a World of Warcraft 2-t. Van én biztos sokat játszok abban. Hello everyone. Úgy látom, Chancellor, te nem veszel részt most a gyerekfürdetésbe és altatásba. Our next adventure, World of Warcraft Midnight. I'm equally excited to welcome you all home with our new housing feature. And if you're here at Gamescom, please come by and check it out on the show floor. No. We have a lot coming in this next expansion, our 11th expansion. To start with, on the horizon, there's a looming darkness. And it's threatening the ancestral home of our blood elves. Mi a neve, várjál? But Midnight is also about light. And about hope. Mi a neve? Pedig and about heroes who rise when the már. world needs them most. And it's about the bonds that tie us together. And it all starts at the Sunwell. And if any of you have ever played WoW, Nem. do you remember the Sunwell? Shadowlands az fú, de geci szar kiegészítő volt. Dragonflight az kimaradt nekem, ami most van kiegészítő. Most. With that in mind, please enjoy the premiere of our cinematic introduction to Midnight. Na, nézzük. War Within, tényleg kösz, War Within. The light flows through me, and by its grace am I made one with all that is sacred. The light Leandrin, it has begun. I need you with me on the wall. Blood Elf focused. Sunwell. Ajaj. The void will envelop us soon. Only the light can save us now. No. The time for prayer has passed. The Sunwell will not fall. Not while I draw breath. Ez is egy komolyabb hangvételi DLC. Látom. Little elves. Zaladat. I can
see you grow weary. How much longer can you hold Nem szeretem, hogy kurva jó villan egyébként. Már fel lett építve már 10 éven keresztül. Tök király. Leandrin, don't. Light be with you. Most mondani. You see? She understands it's hopeless. Soon, you all will. The light guides my steps and illuminates my path. The light flows through me, and by its grace am I made one with all that is sacred. The light guides my steps and illuminates my path. Lesz valami The light flows through. Keltasz reveal? Valahogy. I know that I am unworthy. I don't know Ezek a if I deserve Silver Moon City Guardok milyen menők, but bazd I meg. know my people WoW. Bazd, kimondtam. Fenébe. give them strength. I admire your spirit, but that will not save you. Soon, I will break your world. You can't even break one elf. Tessék. Még csak megbreakelte a mindukat. Nézd, látok a nagy nagy sanity nyomja mindenkinek belefel az agyába. And when it is finished, Insanity. there will be no more light. Without your aid, we will perish. Na, itt fog megszammonolni. I beg you, help us. No. The Sunwell will not fall. Helyes. While we draw breath. Hát nem tudom, ez eléggé generic volt. Ne haragudjatok. Nem tudom, hogy ti hogy gondoljátok. Nekem ez kicsit generic. Kicsit generic volt, de generic volt a Warcraft. What a great cinematic. Nobody does those better than Blizzard, and hope you guys enjoyed that. All right. Next is the global announcement of a new project from TJ, the dev team behind Delta Force. Project Spectrum is a tactical shooter for the fearless. It is a physiological horror PvEVP game. That's right, where you battle against monsters, other players, and your own sanity as widespread anomalies twist around the world. Face the horror or become the horror itself. Can you describe the sound in the recording? Sorry. Let's go back to the start. Igen, Lafart reference. The wind. Strong wind. What the hell happened here? We got company! Wow. Fegyült utána. A rucsi-pucsit. Jó ijesztő.
Hunt Showdown. Az is ilyen PvP, nem? The loss is too heavy for you. But sometimes, lost álmos vagyok. Néha álmos vagyok nagyon. What do you think? Nem tudom. What if you are the beast? The beast? No, I can't be the beast. Because I am a woman that has a gun. Oh no. Ez a mozgásban is volt. A izében Horizon Forbidden Westben mozognak így ezeket is. Izék a UFO technológiás, tudtam, hogy micsodák. Projekt Spectrum. De jó. Let's go back to the start. All right, this next world premiere feels familiar, yet it is something brand new from wargaming. And trust me, you've seen them with tanks, but you haven't seen them do anything like this Basszatok before. meg anyátokat bazzak ezekkel a kurva ilyen wargamingnek ezekkel az ilyen scam játékaival már. Komolyan. Ennyit érdek, Robi. Lövés. Huba Sámuel, kösz a dolgot. Servus. This October, Sucker Punch and PlayStation take us back to the year 1603 into the sandals of Atsu, a lone ronin driven by a single purpose to avenge the brutal slaughter of her family at the hands of the ruthless Yotei 6. Tonight, we have a new look at the deadly, beautiful world of Ghost of Yotei. Peggy 16. Ghost of Tsushima is egy jó játék szerintem. Ghost of Tsushima egy olyan játék, hogy tudod, hogy egy olyan Assassin's Creed, ami nem Assassin's Creed, de az Assassin's Creednek ilyennek kellene lennie szerintem. Egy sokkal jobb Assassin's Creed, mint az összes Assassin's Creed. Az a Ghost of Tsushima. És a Ghost of Yotei csak egy kicsit, nem tudom, építkezik azon, amit egyébként a Ghost of Tsushima már felépített, vagy nem tudom, akkor szerintem egy ugyanilyen jó játék lehet ez is. Swordsmith's daughter. I watched that tree burn. How did you escape? Same way. I survived every battle. The thought of killing you.
Ruthless spirits wandering the land, driven by vengeance. Sometimes I feel like that is what I am. Micsoda? Mi? A régi Japánban nő? Fúj! Milyen vók ez a játék? Miért szerepel egy videójátékban egy nő? Karddal! Vókjáték! There you have it, an amazing new look at Ghost of Yotei out October 2nd for Ghost of PS5, Yotei. and confirmed today on ONL, it's also getting a Legends co-op multiplayer DLC Hey, in Evoke of 2026 Yotei. with fantastical supernatural story and survival Szerintem is missions, fasza. all free if you own the base game. Na most jön a Resident For Evil. nearly 3 decades, Resident Evil has Bontar. terrified, thrilled, and defined the survival horror genre. Now, Bebelek. a new 20-25-ben. chapter rises from the shadows. Back in June at Summer Game Fest, we gave you the first glimpse at Resident Evil Requiem, and tonight we are diving deeper with a brand new look that explores the haunting backstory of the game's protagonist, Grace Ashcroft, and why she may be the key to surviving Én what's meg, coming. Yuki, én meg imádok. Én csak olyan játékkal szeretek játszani, amiben női karaktert lehet csinálni, vagy olyan a protagonista. Nagyon szeretek női. Az olyan játékokat, ahol lehet nővel is lenni egyébként. MMORPG-ben is mindig nőket csinálok, én nagyon szeretem egyébként. You have been on that thing all day. Well, if you're gonna work so late. Na, nézzük ezt. Get some sleep, eh? I'm almost done, just a sec. It's really coming down hard. Mom, phone. Mom. It's right beside you. Hello? Miss Ashcroft? Yes. Who was it? Dunno. They asked for Miss Ashcroft and then they hung up on me. Rude. What the? They're coming. Grace, we need to go. Eléggé, izé, Mom, what's going on? izgi. Hurry! Wait, who's coming? The What's zombies, disease, the growlers, the ranchers, Come on. the walkers, the runners, the smugglers. The smugglers. Tell me what's going on. Now is not the time. Most of the time. The growlers are coming. The sours. FPS, oké. Stay close. Milyen seamless wait. volt a cutscene-ből ez? Grace, keep moving. Oké, akkor most már tudjuk, hogy ez egy FPS játék lesz. Eddig tudtuk ezt? Tudtuk, hogy FPS lesz? Oh, who's that? Oh, I'm so sorry about the power outage. What happened? It's really no excuse, and I apologize for the inconvenience. Oh, no, it's fine. Don't worry. I should have it fixed soon. I just need to find my... Jaj. The zombies. Bazd meg. Káci, jó ez a kurva életben. Come on in here, Grace. Grace, look at me. Grab my hands. Okay, look at me. Look at me. Látszik. In and out. Breathe in. De lehetett tudni akkor, hogy FPS lesz, oké. Én nem tudtam. I promise you, I will explain this all to you one of these days. Mommy. But the batch is dead. Grace. Please know that you are my hope. Never forget that. What are you talking about? Just
You know. I love you. Beep beep boop beep moop beep. I love you too. Okay. But, Mamu, what is going on, Mamu? No. We need to find a way out of here now. But we don't have any of our stuff. We can come back for it later, Grace. Hát ő nem fog visszajönni érte, nem kellett volna bicsingelni, bazd meg, azt akkor nem szurkálták volna meg anyádat. Február 27-e, meg van egy... Ennyi? That game is insane. I got to see that sequence in Osaka about a month ago. There's a lot more to share, and there is a reason waste it was of the time. most exciting coming out of Summer Game Fest this June. Now, for those of you here in the arena tonight at Gamescom, there's some good news, because you'll be over on the show floor, be the first players in the world to get hands-on with a playable demo of Resident Evil Requiem at the Capcom booth as we count down to the launch this February. A huge thank you to Capcom and Takeuchi-san for that special look. And with that, Gamescom Opening Night Live comes to a close, but the celebration of gaming doesn't stop here. We'll be back on Thursday, December 11th for the Game Awards, streaming live around the world as we honor the best games of the year and give you a glimpse of what's coming in 2026 and beyond with tons of brand new game announcements. You're leaving, but before we say goodnight, we do have one last surprise. No. A global announcement from a studio that walked away with multiple Game Awards wins for its last project. Please, take a look. No. Help me. Ja, Wukong DLC, igen. Ja. Look at that belly of yours. Where's the mountain? Hey, you're falling fat, losing again. Nem játszottam ezzel a játékkal. Lust will take us back, as long as we keep that mountain in our heart. Hey. You're scolding, you're flogging, life spared. What risk going back? This way, we've got food on our table and... Oh, what is that? It's a big Deva? Oh no, it's Deva-sama. No, Ogre-sama. That's even worse. Ogre-sama is even worse than Deva-sama. Tigro-sama. What are they doing here? Black Myth. Vampir. Ez egy új játék? Hoppá! Ez egy új játék! There's a special announcement. Game Science has announced and kicked off development of the second title in the Black Myth series, this time starring Zhong Kui, the ghost-catching god who wanders between hell and earth. This will once again be a single-player ARPG rooted in ancient Chinese myth and folklore. And don't worry, to those who love the Black Myth series, the westward journey won't end here either. It's been amazing opening night live tonight. Thank you so much to Shox for joining me. Thank you so much, Jeff. I had so much fun. Also, a huge announcement at the end of that to close out Opening Night Live this year and kick off Gamescom 2025. It's been so much fun to host this thing again with you, Jeff. What an amazing show. Oh, it was such an amazing show. Great job to you. Thank you for coming back again, Shox. And thank you to everyone for watching online and here, the audience in Cologne. What a great night. Have a great Gamescom 2025. And we'll see you on December 11th for the Game Awards in LA. Good night, everybody. Good night.
Oké. Na, szerintem ez az event... Hát nem tudom, nem volt valami nagy szám. Ezenek örülök, ami izgalmas lehet a Vampire the Masquerade Bloodlines, szerintem talán az a Resident Evil F sem, vagy nem, bocsánat, a Silent Hill F-ra is kíváncsi vagyok. Ez is jónak néz ki amúgy, az új Resident Evil, talán ez az új Black Myth játék is érdekes lehet. Mi volt még, ami érdekes volt? Lego Batman, nyilván, meg nem tudom, Lords of the Fallen 2, az is izgalmas lehet. Szóval nem volt ez annyira rossz, de annyira nagy sem volt amúgy, szóval vettem volna ilyet azért sorra, mert kurva. Hát de figyelj, nem is csak ez van, hát most ez nem tudom, hogy 4 napig tart, és akkor ott mehet játékokat kipróbálni, meg minden, szóval annyira nem rossz ez. Ja, anime csöcsök is jók voltak. Ülepednie kell még ennek a dolognak, hogy mik voltak egyébként itt. Szerintem a Game Awards amúgy talán jobb lesz, tavaly is amúgy tök jó dolgok voltak. Nem tudom, most nem az én szájízemnek megfelelő játékokat jelentettek be, vagy nem tudom, hogy azokkal kapcsolatban információk nem nagyon voltak. Mondjuk egy Elden Ring 4, ja, nem. De... Ja, igen. Hát meglátjuk. De viszont én megyek, megnéztük együtt, szerintem nem volt ez rossz, beszélgettünk, viccelődtünk, szóval én megyek, mert álmos vagyok. Jól elloptam ezt a tartalmat itt. Remélem nektek tetszett, itt ez a stream. Holnap így szerintem nem találkozunk. Én azt gondolom. További kellemes napot kívánok nektek, és jó éjszakát. Sziasztok!